18. rész. Egy este Tom találkozik Huckkal. Huck nem jár iskolába. Szabad fiú. Tom szeret vele lenni. A fiúk beszélgetnek. Huck egy különös tervet mond. Éjjel kimennek a temetőbe. Sötét van. A hold világít. Tom kicsit fél. Huck is csendes. Elbújnak egy fa mögé. Valakit látnak a sírok között. 3 férfi jön a temetőbe. A fiúk figyelnek. Hirtelen vita kezdődik. A férfiak hangosak. Tom és Huck nagyon fél. Valami rossz történik. A fiúk nem mozdulnak. A folytatás következik. 18. rész. Egy este Tom találkozik Huckkal. Huck nem jár iskolába. Szabad fiú. Tom szeret vele lenni. A fiúk beszélgetnek. Huck egy különös tervet mond. Éjjel kimennek a temetőbe. Sötét van. A hold világít. Tom kicsit fél. Huck is csendes. Elbújnak egy fa mögé. Valakit látnak a sírok között. 3 férfi jön a temetőbe. A fiúk figyelnek. Hirtelen vita kezdődik. A férfiak hangosak. Tom és Huck nagyon fél. Valami rossz történik. A fiúk nem mozdulnak. A folytatás következik.